Szabó Bernadett. Legyen neki mikrofonja, de azt gondolom, hogy a sipolás jobban zavar, mint hogyha halkan, csendben figyeljünk az ő vers előadását. Varró Dániel, vers a szemeidről, részlet. Csend legyen! Ezt a verset a szemeidről írom, amikre nincs írom, és amitől olyan szép és nagyszerű vagy, hogy melletted minden csúf és nagyszerűtlen. Hiszen a napra lehet nézni, de rád, csak UV-szűrős napszemüvegben. Valami van benned, amitől minden ember óhatatlanul bódulatba hull. És hiába tudom, hogy nem vagy te szende, mikor nézel rám nagy őszike szemekkel, akkor ez nem jut eszembe. Sőt, akkor vagyok igazán őszinte, ha azt mondom, szinte mindent elfelejtek ilyen esetben. Például a múltkor azért volt az állapotom gyatra, mert arról volt szó, hogy hazajössz hatra. És DVD-zünk, vagy ha lesz valami a tévében, akkor tévét nézünk. De 8:30-kor még nem volt se híred, se hangod. Nem jött tőled egy SMS se, vagy bármi. Én arra gondoltam, bezzeg, te hogy utálsz várni. A beléd vetett bizalmamban esett nagy csorba, és a telefonon is ki volt kapcsolva. Aztán aggódni kezdtem, hogy valami baj történt, azért nem sikerült hazaérned. Na és az a lényeg, hogy végül meglettél, mert sikerült felhívnom valakit, aki tudta, hogy hol vagy, mert vele voltál, adott, és te csicsergő hangon beleszóltál, konkrétan azt kérdezted, mi újság, amit a felhorgat bennem a sértett hiúság, miután motyogtam valamit magamban, a telefont kinyomtam. Elviharzottam a lakásból dühömben, de nem is ezt akartam mondani különben, hanem miután hergáltam magam hosszasan, és visszamentem nagy bosszusan, ott álltál az ajtóban, a lehető legártatlanabb arccal, egy fejre tehető plusz szarvas agancsal a fejeden, amilyeneket csak vidám szilveszteri partikon viselnek. És ami mindenki máson idétlenül áll, de rajtad igéz és bizserget, hogy azt se tudjon rád haragudni, aki különben akarna. Csak néztél rám azokkal a barna, plusz szarvas szemeiddel. Ezt a verset a fejre tehető plusz szarvas agancsaidról írom, amikre nincs írom, és amíg mindent más, mit szép kezed feltesz, életre keltesz. És ezt a verset a szemeidről írom, amikbe az ember kissé beleréved, eltárolok belőle a méreg. Nagyon.